Szól, Bence, szól. Vagy? Nem szól. De most szól. Én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit itt a Margó Könyvfesztivál, meg a Cser Kiadó, meg a saját magam nevében. Maja Lunde, norvég írónő, nem először látogat már Magyarországra, hanem már ennek a Klímakvartett könyvsorozatnak a második kötete, a háromból a második kötet, amelyiknek a bemutatóján részt vesz, és Csizmadia Máté pedig, aki pszichológusként, zöld pszichológusként, környezetvédőként és agrárszakértőként is vesz részt ezen a beszélgetésen, én pedig Patat Bence vagyok. Nem annyira a könyvekről szeretnénk beszélni, persze a könyvekről is lesz szó, hanem így a könyvek kapcsán különböző kérdésekről. Aki esetleg véletlenül nem tudná, hogy mi ez a 4 kötetes regénysorozat, annak csak annyit mondanék, hogy 2015-ben indult el ez a sorozat, az első kötete a Méhek története, amit Norvégiában akkor indult el. A Méhek története volt, amely hatalmas nemzetközi sikert aratott, és több mint 40 nyelvre már lefordították. A második kötet magyarul Kékség címmel jelent meg, ez a harmadik kötet, amit itt látnak előttünk, az utolsó vadlovak címmel jelent meg magyarul, és Norvégiában most ősszel jelent meg a negyedik kötet, a Álom egy fáról címmel. Várhatóan ez is majd lesz magyarul, de erre még egy kicsit várni kell. És Klímakvartettnek nevezte el ezt a sorozatot, azért többek között, mert mindegyik valamilyen módon kapcsolódik éghajlati kérdésekhez, a környezetünk problémáihoz. Az első az a méhekkel, a méhek történetével, a méhek eltűnésével kapcsolatban, a második a vízzel és a víz szerepével kapcsolatban, az utolsó vadlovakban tulajdonképpen állatok vagy fajok eltűnése és ezekkel kapcsolatos kérdések merülnek fel, és a negyedik az pedig majd növényekről fog leginkább szólni. Azzal kezdeném, hogy bizonyára már mindenki sok hasonló beszélgetésen vett részt hallgatóként, vagy rádióban, vagy televízióban hallott különböző klímaválsággal, éghajlati kérdésekkel kapcsolatos eszmefuttatásokat. Nagyon népszerű, ha úgy tetszik, népszerű, mindenesetre nagyon aktuális téma. Azzal kezdeném, hogy megkérdezem, hogy van még olyasmi, amit ebben a témában nem mondtak el, és még nem unja még mindenki, illetve ez csak a mi benyomásunk, hogy ezt mindenki úgyis nagyon jól tudja, és már unos-untalan 100 000 alkalommal végighallgattuk ugyanezeket a kérdéseket, vagy ez csak azoknak a benyomása, akik tényleg ezekkel a kérdésekkel foglalkoznak valamennyire? To understand me, if you don't understand English, you have to put on this. But for me, I think, at least in Norway, we talk way too little about the feelings we have when it comes to the crisis. And we talk too little about, the vulnerability we are feeling right now. It's like, and that's why being able to write these books and having the opportunity to talk to readers about these books all over the world has also been a gift because a lot of readers thank me because they feel like these novels mirror their feelings somehow. Well, I also think that we talk too little about our abilities to solve the crisis. We talk too little about our good sides. We talk too little about love for nature. And we talk too little about
where to find the answers in us. Hát ez nagyon nehéz kérdés. Igazából pont azért, amire utaltál már is, hogy élünk egy olyan véleménybuborékba, amiből ugye nagyon nehéz kilátni. Én voltam már több olyan rendezvényen, ahol azzal kezdték, hogy erről már ne beszéljünk, mert ez már unja a közönség. Ugyanakkor érdekes volt egy kutatás, amit az Európai Unióban végeztek, hogy az emberek mit tesznek a klímaválság ellen. És a 80%-uk azt mondta, hogy szelektíven gyűjti a hulladékot. Holott azért ezt mindenki tudja, hogy nem ez az elsődleges. Ugye nagyon nehezen tudják, hogy mit is kell csinálni. Van egy nagyon érdekes ilyen lista, a Drawdown projekt, a Paul Hawkins nevű kutató készítette. Ez így rangsorolja különböző tennivalókat, és abban például az első 10-ben sincs benne. Tehát, hogy lehet, hogy keveset, vagy Magyarországon úgy érzem, az én véleménybuborékomban úgy érzem, hogy sokat beszélünk róla, de mégsem hatékony ez a beszélgetés. Illetve van egy úgynevezett egy ilyen szándék-cselekvés szakadék, ami miatt úgy tűnik, mintha nem történne semmi. Úgyhogy bizonyos értelemben sokat beszélünk róla, bizonyos értelemben nem arról beszélünk, amiről kellene. De mögött vannak még természetesen más pszichológiai jelenségek is, ez csak egy kis kiragadott példa, majd gondolom, hogy is kitérjünk még arra is. Ami pedig a könyvek világát, az írókat illeti, valahogy nekem az az érzésem, lehet, hogy ez megint csak egy ilyen személyes érzékelés, de úgy látom, hogy az írók egyrészt a műveikben, vagy ők személyesen is nagyon sokszor és előszeretettel beszélnek fontos társadalmi kérdésekről, most itt lehet szó kisebbségekről, vagy elnyomatásról, vagy bármilyen súlyos kérdésről, de hogy ez az éghajlati kérdés, ez azért kevésbé jelenik meg az írók műveiben, vagy az ő közszerepléseikben, megnyilvánulásaikban, hogy ez vajon miért lehet? Talán túl összetett, komplex ez a téma, nem mernek megszólalni, mert azt gondolják, hogy őket sem fogják olyan szakértőnek felfogni, mint egy átlagembert, vagy mi lehet ennek a hátterében? Well, I wonder too. In Norway, I'm quite alone when it comes to writing books like this. Norwegian novels are, and I don't want to generalize too much, but they are quite often about close relationship and people meeting and having sort of a crisis for quite a short time, and going out on the other side and having solved or not solved that crisis somehow. Sometimes when reading Norwegian books, I feel like they write about characters that are not concerned with the world, even though I know that the authors are. And I question that. I wonder why it's like that. I don't have the answer because I write quite different novels. But still we see that, you know, when I started to write these novels, we didn't have the label climate fiction. We do today. So these books have started to rise. I don't actually use that label myself. I don't call my novels climate fiction. I call them novels. And I think they can be read in a lot of different ways, and it's up to the reader what they want to read into. Someone call them political, someone call them feminist, someone call them climate fiction. Some are mostly engaged in the relationship stories, the love stories. These are all books about love between people and love to nature. So it's really up to the reader. But for me, as a reader, I wish we could have a lot more books that, I mean, look at the world, and also books that talk about our feelings when it comes to facing the difficult times we are living through. I would really love to read those books, so I welcome them warmly.
Az elején féltem, hogy mind a ketten környezetvédők vagyunk, úgyhogy nagyon egyet fogunk érteni mindenbe, és így túlságosan unalmas lesz, de látom, hogy nem. Nekem mással tapasztalatom. Szerintem nagyon sok könyv meg alkotás szól manapság a világ végéről, illetve magáról az ökológiai katasztrófáról. Nekem a problémám velük az, hogy nem jól. Ugye az egyik probléma a klímaváltozással az, hogy nagyon nehezen lehet érzékelni, nagyon jellemző, hogy az egyik legismertebb, vagy és mostanában a legjobb műnek tartott alkotás, hogy ez a Ne nézz fel című film, amit mondanak, hogy a klímaváltozásról szól, de ott is valójában a klímaváltozást egy meteorit jeleníti meg. Úgyhogy nekem ez a probléma ezzel, hogy nagyon sok van, és nagyon sok a katasztrófát helyezi előtérbe. Tehát ez az egyik probléma, hogy nem tudunk pozitívan beszélni a jövőről, nem tudunk pozitív történeteket előhozni, amikor a klímaválságról van szó. Nem látjuk valahogy a pozitív kimeneteleket. Volt egy ilyen nagyon jó mém, ami mutatta, hogy majd a jövőben ilyen repülőautók lesznek, mindenki intelligens lesz, de hát mégsem így történt. A másik probléma az meg egy kicsit így hazafele beszélek az agráriummal kapcsolatban. Nekem azért tetszett az első könyv, mert ugye méhekről szól. Ugye az agráriumban maga a beporzás, ugye ez egy nagyon fontos jelenség. Az agrárium nagyon kevés könyv szól ilyen kontextusban. Általában ez azért szokott lenni, mert ez egy ilyen környezetpszichológiai jelenség, hogy egyfajta háttérben éljük az életünket, a környezet, általában egy hátteret jelent, ami az elején mondjuk tudatosul, de aztán beépül a tudat alattiba, illetve nem annyira figyelünk rá, nagyon nehéz mondjuk emiatt műveket írni erről. Tehát megint azt tudom ezzel kapcsolatban mondani, hogy valószínűleg nem lehet izgalmas könyvet írni, ami pozitív lesz, a vége kicsit olyan propagandisztikus lesz. A másik pedig, hogy maguk a témák is olyanok, amiket nagyon nehéz megfogni, mint például az agrárium. Pedig így szokták mondani, hogy a panda meg a jegesmedvék a szimbóluma ezeknek a klímavédelmi kezdeményezéseknek, holott, ez csúnyán fog hangzani, mondjuk eltűnnének, az nem akkora tragédia, mint mondjuk, hogyha méhek tűnnének el, vagy esetleg a rovarok is. Úgyhogy megint csak azt tudom mondani, mint az első válaszra, hogy én látok sok ilyen művet, de megint a fókusz az, ami nem jó felé megy. És akkor ezzel kapcsolatban felmerül az a kérdés, hogy rendben, léteznek ilyen-olyan írói megoldások, amelyek vagy egy katasztrofális végkimenetre, egy disztópiára fókuszálnak, vagy pedig inkább valamilyen pozitív üzenetet próbálnak közvetíteni, de vajon azokra, akik kevésbé tudatosak a problémákkal kapcsolatban, vajon azokra mi hat jobban? Egy olyan könyv, ami egy ilyen rémes forgatókönyvet vázol föl, vagy az, amelyik valamilyen pozitív példát próbál előrevetíteni? Do you want to start? Kezdtek én is persze. Hát igazából szerintem a legjobban ez megint egy pszichológiai jelenség, hogy magára a veszteségre, meg az ilyen félelmetes dolgokra figyelünk fel leghamarabb. Tehát ugye ezt a kezdő újságírók is tudják, hogy minél vélesebb egy sztori, annál jobban odafigyelnek rá az emberek. Ugyanakkor ennek van egy hátulütője is, hogy egyfajta zsibadást okoz egy idő után. Létezik egy olyan jelenség, hogy az aggodalmak véges természete, ami azt jelenti, hogy bizonyos számú dolgok miatt tudunk csak szorongani egyszerre. Tehát, hogyha jön egy újabb szorongás, az kiüti az előzőt, és ezt ugye vizsgálták is nagyon sokszor, például amikor a gazdasági válság beütött, akkor az emberek háttérbe szorították mondjuk a klímáért való aggodalmat. Ugyanezt várták a Covid-nál is egyébként, de ott nem következett be, illetve csak nagyon rövid ideig következett be. Nagyon sokszor dobták mondjuk az ilyen zero waste életmódot, mondjuk a higiéniának az előtérbe helyezése miatt. Most a háború miatt viszont megint úgy tűnik, hogy kicsit háttérbe szorulnak ezek a dolgok, de hát vizsgálják. Szóval ami lényeg, hogy igen, ezek a rémisztő történetek fogják meg a figyelmünket, de ezt sokáig nem lehet fenntartani, mert egy idő után olyan szinten zsibadás következik a téma iránt, hogy már maga a téma is egyfajta háttérbe szorul, mint az előbb meséltem, hogy a környezeti tényezők is háttérbe szorulnak, maga ez a téma is lesz, hogy jó van, de priorizálok, más miatt kezdek el szorongani. Illetve a másik dolog, hogy nagyon felkerül az inger küszöb, a végén már muszáj olyan disztópiákat
behozni, ami már tényleg már nem tud az ember mit kezdeni, és az igazán fontos dolgok, például mondjuk a mezőgazdaság, vagy mondjuk tényleg az ilyen körülöttünk lévő átlagos dolgok háttérbe szorulnak emiatt. Well, from my perspective, we need to talk about the role of literature as well, because literature is not a stimulus response driven, thing. When you write literature, you write stories. And for me, when I write, I don't think about the message. I don't even, and this might sound a bit strange, but I don't think a lot about the readers. I think about the stories. I try to be true to the stories. I try to be true to the characters. And I try to be inside my characters and relate completely to them. And to feel what they feel and be afraid when they are afraid and cold when they are cold or thirsty when they are thirsty. So literature, I think for most authors, we don't start with a message. At least I don't. I don't write because I want to push a message at my readers. I write because I need to write these books. I write because I have these stories in my mind that I need to get out, and I write, have I realized more and more, because I search for hope. And I search for light. I search for light in us. The stories evolve from my anxiety and from my fright. The stories start with me being scared of the future. The future for me, the future for my children, the future for all the other wonderful species that we share this planet with. But when I write, I have realized more and more, I really circle around one specific question, and that is, do we have it in us? Do we have it in us to change this world into a better place? Are we even, Homo sapiens, are we as a species able to do what is right? And I don't have the answer, and that's a privilege of being an author. You don't have to have the answers. You can just raise all the questions. Then people like you can give more answers. But I'm trying to find the good sides of us, and that's what I realized I've been doing in all my novels. I'm trying to find the good in us, and that's also why my books are very much about people looking at this from different angles. In Blue, we meet an activist. We meet a really angry activist in Signe, and she's confronting this team. She's ranting, and she's really hard to like as well because she's so extreme. And in the Last Wild Horses, we meet people who are really passionate about saving nature, which is another perspective. And by the way, this book is based on a true story, which is actually a very hopeful story, and it shows us what we are able of doing. So even though it's a gloomy book, it also gave me a lot of hope writing. So yeah, I think when we talk about politicians, when we talk about scientists, when we talk about journalists as well, maybe, we can talk about message, we can talk about input and response, but when we talk about literature, it's harder, because literature is personal, it's actually kind of private, and you can't ask for a specific outcome of literature, because then literature is not free. Akkor azok alapján, amit mondasz, fölmerülhet az a kérdés is, hogy lehet, hogy a klíma problémák tudatosításának a legjobb módja az, hogyha mindenki elkezdene írni. Yes, why not? Egyetértek ezzel én is, mikor annak idején elkezdtem, én csupán csak egy blogot írok, de mikor megkezdték, hogy miért írom, akkor azt mondtam rá, hogy olyan komplex a téma, hogy nekem is meg kell írni, hogy megtudjam, hogy mit gondolok erről a témáról. Illetve még egy szavazat mondjuk a történetek, illetve
a könyvek mellett, hogy egyfajta szimulációként is működnek. Most a negatív oldalát mondom, tehát hogy miért írunk mondjuk fenyegető eseményekről. Az ember általában erre van beállítva, hogy erre a veszteségre, meg a félelemre. Ez egyfajta védekezési mechanizmus is, hogy szimulálom magamban a lehetséges jövőképeket, és felkészülök rá. És hát örülök, hogyha mondjuk nem történik meg, mert ugye felkészültem rá. Úgyhogy én azt mondom, hogy ha nem is ad választ az irodalom, de egyfajta ilyen, hogy mondjam, így segít körvonalazni a problémát, illetve segít közelebb hozni mondjuk ilyen alapvető félelmeket, hogy könnyebben meg is tudjak vele birkózni. A könyvek azok amellett, hogy természetesen ilyen fontos a klímával kapcsolatos, meg a környezetünkkel kapcsolatos kérdésekkel is foglalkoznak, amellett természetesen sok egyébről is szólnak, például kapcsolatokról, emberek közötti kapcsolatokról, szülők, gyerekek közötti kapcsolatokról, és ez különösen érdekes azért is, mert minden könyv több idő síkon játszódik. És ez a problémák különböző megvilágításba helyezését is ugye fölveti. És ezzel kapcsolatban még egyszer Mátéval beszélgettünk az úgynevezett generációs amnézia kérdéséről, amit norvégul változásvakságnak is hívnak. Ami azt jelenti, talán Máté mondd el, hogy mit jelent, de te vagy jobban felkészült ezen a téren. Maga a generációs amnézia az igazából a tengerbiológusoktól jött ez a fogalom. Így azt vették észre, hogy a kutatók nagyon sokszor a meglévő állapothoz hasonlítják a jövőbeli állapotokat. Például volt egy tengerbiológus, és akkor látta, hogy mikor kihalt az egyik halfaja talán az északi tengerből, akkor jó, hát az kihalt, és akkor utána nézték, hogy hogyan romlik a környezet. Sosem ahhoz nézték, ami előtte volt sokkal régebben, mondjuk 2 generációval arrébb. Az én kedvenc példám az szokott lenni, hogy nagyapám mesélte, hogy annak idején még inni lehetett a Tiszából, egy magyar folyóból. Hát ma már ugye ezt simán elfogadjuk, hogy nem lehet, meg ugye cián van benne, meg örülünk benne, hogyha nincs benne cián, vagy nincs teljesen elszennyezve. De van olyan folyó, ahol például voltam Shanghaiból, ott nem lehet úszni benne, mert döglött állatok úsznak le, meg nem tudom, mezőgazdasági üzemek vannak a partján. Tehát egyszerűen vakok vagyunk arra, hogy milyen volt régen a környezet, a mostanihoz mérjük. Tehát egy jövő generációnak már az lesz a normális, hogy már kevés lesz mondjuk alacsony lesz a biodiverzitás. Ennek egy másik ilyen érdekes példája volt, és ezt kapcsoljuk a könyvekhez, hogy volt ez az úgynevezett szélvédő hatás. Idősebb emberek figyelték meg, hogy már nem kell annyit vinni az autót az autómosóba, mert nincs annyi szétkenődött rovar a szélvédőn, és aztán ezt Angliában is megvizsgálták, és Dániában is, és ilyen 50-70%-os rovarpusztulást találtak. És emellett ugye a madárpopuláció is elég sokat csökkent, és mai hír jelent meg, hogy 70%-kal csökkent 50 év alatt a vadon élő állatoknak a létszáma. Tehát erre teljesen vakok vagyunk, egyrészt már nem élünk ott, másrészt meg annyi időt telt el, hogy nekünk már ez a normális, amit magunknál tapasztalunk. És ezért is például nagyon jó mondjuk egy ilyet bemutatni, mikor több idős síkon játszódik valami, de innentől kezdve átadom a szót. Well, if you want to ask me why I choose those different timelines. Again, sorry for repeating myself, but it's about the stories. It's about being true to the story. And this book about the Przewalski horse, the Taki, I always knew that I had to tell that story both in the past and in the present and the future. And this is because I tell the story of how these horses were discovered in Mongolia back in the 1880s and how they were taken to European zoos and how they were almost completely extinct before they were bred again. And that
from only 13 individuals, a few idealistic souls managed to erase the race and then reintroduce them to Mongolia. And this was my story, and I knew I had to go back to tell the story from the past about the Russian zoo owner who goes to Mongolia to fetch the horses, and about the reintroduction to Mongolia in the 1990s, and also about the Second World War, which is part of this story as well. And then I have this future story, which is there because it's linked to the other books. So I always knew I had to have that story there as well. And it's linked because we meet again one of the characters from Blue. And it's also linked to the fourth book, where we meet one of these characters again, and when she actually meets Tao from the History of Bees, for those of you who have read that book. So for me, this is also, it's a big jigsaw puzzle with a lot of pieces, and they all fit together. And if you read all 4 books, you will see how. But it's not a choice I have made, you know, to have these different timelines. It's not a choice I've made because I want to express something, but it's because the stories need it. Ahogy az elején említettem, Maja nem csak ezeket a klímakvartethez tartozó könyveket írta, hanem több más könyvet is, többek között az Évszak kvartettet, ami sok besorolás szerint gyerekirodalom. Tudom, hogy Maja nem szereted ezt a címkét, inkább azt mondanád, hogy mindenkinek szóló irodalom, minden esetre gyerekeknek is inkább való olvasmány. És ez az éghajlati probléma az érdekes módon abban is fölmerül, különösen most a másodikra gondolok, a nap őrzőjére. Ez nyilván nem véletlen, igaz? Actually, the first book, The Snow Sister, is about winter, and it's about my love for snow, I would say. And it was written while we saw the Norwegian winters started to change. So writing a book about my love for snow when the Norwegian winter sort of fell apart was really sort of comforting, actually. And it's sort of yeah, but of course, as a reader, you won't necessarily see that. But that is actually my humanities now. How can I say this? He speaks Norwegian as well, so that's why I'm speaking Norwegian now. Ode to the Snow. Can you say that? Yeah. And the second book, The Sun Keeper, is a book about a world where the sun has disappeared. And it's a fable, and you can say it's a climate book, but for me it's mostly a fable. It's a spring book, and it's a book about too much and too little. And it's definitely a book about extreme weather, but it's set in this adventure, not realistic world where everything can happen. So it's about a girl who discovers that the sun is taken sort of into prison, and that I have to let it go. So it's definitely a fable, and I still, you know, you said I don't call my books children's books. I'm not fond of labels, really. But I call them all agers. The difference between them and these novels are that they are written from a child's perspective, from a child's point of view. And I guess that is mostly what's making them children's books.
That's why they're put in the children department of the bookstore. Yeah, but I know a lot of adults who love them as well. And for me, when I write, I always have to want to read it. You know, I'm writing these books for me as well. I'm always have to think that this is something I would enjoy reading. This is something I would find interesting or funny or engaging somehow. I can't just think about, I don't really think about target groups. I hate that word too. Tulajdonképpen akár ez a szándékod, akár nem, hogy ezek által, a könyvek által ilyen komoly kérdésekről is el lehessen beszélgetni a gyerekkel, alkalmasak rá. Yes, and I really think we should write or make fiction of any kind, whether it's movies or TV or novels. We should make, or games for that matter, video games. We should make fiction about serious matters for children because they live in this world too. They are confronting and really heavy information flow every day on the internet, and we can't protect them anymore because they're into it all the time. And if we don't try to explain the world to them and talk with them about what's going on, I think that is much more scary for them than if we actually try to talk to them. So we need to talk with our children about climate issues, about war, about economical collapses, and we definitely need to talk to them about the feelings they have when it comes to this. And also, yes, they live with all this seriousness as well, and also we have to try to give them some hope and make them feel that they can be part of the solution, that what they can do actually matter a bit, and that is probably why I give these all-age books good endings. I would never write the book with a bad ending when I know which child would read it. So that's really as a parent and in the schools, we need to address these difficult issues. Yes. Igen, én is abszolút egyetértek ezzel. Itt mondtad az elején, hogy ugye családi kapcsolatokról szólt. Én azt gondolom, hogy azok érdekesebbek. Tehát az ember ezekre van igazán kiegyezve, nem arra, hogy mondjuk számokat soroljanak neki egy regénybe vagy egy történetbe, hogy alapvetően nagyon rá vagyunk függve a történetekre, ennek szintén pszichológiai okai vannak. Azt szokták mondani, hogy a történetek révén a racionális agyunk által összegyűjtött információt az érzelmi agyunk fel tudja dolgozni. Ezért vagyunk ugye nagyon erre ráfüggve, és ugye mellette a kapcsolatok, hogy az ember egy társas lény, egy szociális állat, ahogy szokták mondani. Csak elképzeljük, hogy mondjuk átszállunk a metróról a pótlóbuszra, de nem tudjuk, hol kell felszállni, itt azt szoktuk nézni, hogy merre indul a tömeg, megyünk utánuk. Vagy hogyha mai világban mondjuk rengeteg sorozat van, meg film, általában hozzánk közel állóknak a véleményére adunk, hogy ők mondják meg, hogy ha láttak valami jót, akkor nagyon odafigyelünk. Tehát minden szinten ugye az emberi kapcsolatok azok, amikre így ki vagyunk hegyezve. A szorongás listán is egyébként általában a legnagyobb szorongás azok a társas kapcsolatokhoz kötődnek, de a legnagyobb örömeink is. Amikor megkérdezik az embert, hogy mi volt a legnagyobb öröm az életben, bizonyára legtöbbször mindig a társas kapcsolatokat fogja válaszolni. Tehát egyrészt emiatt én szerintem jó is, hogyha egy regény nem mondjuk egy ilyen számkavalkád, azokkal nagyon tudunk mit kezdeni. A másik pedig ugye a gyerekek kérdése, abszolút egyetértek ezzel is, hogyha az én életemben végig gondolom, volt egy sorozat, már nem is tudom, hogy ki adta ki, a Veszélyben a Föld, és akkor volt a földről, az erdőkről, a vizekről, és az mai napig meghatározott. Az az első, amivel találkoztam, rémisztő volt, tehát akkor elkezdtünk már környezetvédelemmel foglalkozni, de mai napig emlékszem rá. Én azt gondolom, hogy a gyerekeket mindenféleképpen
partnernek kell betekinteni, őszintén kell belőle beszélni, és a felesleges ragatást elkerülve természetesen. Akkor reméljük, hogy további könyvekkel fogja Maja is gazdagítani a magyar olvasóknak rendelkezésére álló könyvválasztékot, hogy most jól cirkalmasan fogalmazzak. Várjuk a további könyveket. Még egy utolsó kérdés mindkettőtökhöz, hogy ti, mint magánemberek a napi életetekben mit tesztek azért, hogy jobb legyen a környezetünk, hogy az éghajlatot ne terheljük még jobban. Kezdem én is, akkor Maja tudja lezárni tulajdonképpen. Hát igazából én előtte ilyen nagyon technikai környezetvédelemmel foglalkoztam, szennyvíztisztítás, agrárkörnyezetvédelmi támogatások és hasonló izgalmas témák. Aztán ugye rájöttem, hogy nem, tehát hogy van itt egy másfajta megközelítés is, de láttam, hogy kik miket értek el, hogy volt, aki már mosószert, meg fogkrémet kevergetett, mondtam, én ezt nem fogok, tehát az már too much. De most jelenleg ott tartunk, hogy kezdtük mondjuk a szívószálmentességgel, a kulaccsal, és most már komposzt közösségbe járunk, húsmentes napokat tartunk, ugye még a végén az is lehet, hogy így kevergetni fogjuk a dolgainkat. Tehát azt gondolom, hogy egy ilyen apró lépésekbe az ember bele tud vonódni egy ilyenekbe. Hát mi most itt tartunk, ez a több komposzt közösségnek vagyunk a tagjai, illetve faültető közösségnek még. Hát majd meglátjuk, mi lesz a következő. About the same, I guess. But I feel that I don't do nearly enough. You know, I try to do what I know matters. To eat less meat, to fly less, which means saying no to most events like this because I have to fly here, and of course buy less stuff. You know, buy used stuff instead of new. We all have used cell phones in my family, for example. But still, you know, each and every one of us, we can't solve it alone. So doing these things helps if all of us do it. And that's what I think is really important to communicate. And also that we all need to do all these small choices because it's only if a lot of people do it that it actually matters. And that we need brave politicians. We need, it's like it sounds a bit like a joke, but I feel like at least in Norway and maybe even in Europe, we are a lot of adults now waiting for more strict parents. You know, we want someone to tell us this, you can't do this anymore. So we need braver politicians. We need politicians who do more. But also doing what you can helps. It helps your emotions. And I'm also I'm not fond of too much shaming, you know. We all do so many mistakes in the Western world. And me coming from an oil-producing country, I mean, being Norwegian, you are such a huge part of the problem. Because we are rich from oil. We are rich from polluting this world. But I can't go around feeling guilty for that all the time. That doesn't help the world. But what we need to talk about is what we can do, which abilities we do have, and not only what we can do in our private homes, but what we can do at work, in our local community. How can we communicate about this? If you don't fly with your friends for a weekend trip somewhere, that is fantastic. But if you make your whole your work, 100 people drop that flight, that really helps, you know. That's a lot of people, and we're all part of some community that we are able to give a message to. And what we do know about people, about us, Homo sapiens, is, as you said, we are social creatures, and we really do care about what the neighbors do.
So when we do something, the neighbors see it and they copy. If you get solar cells on your roof, the neighbor is it will be much more realistic for him or her to do it as well. So we have to remember that we're not in a bubble. People see us in a good way, and we should use that more active, I think. Nagyon szépen köszönjük Majának és Máténak, hogy eljött. Köszönjük mindenkinek a figyelmet és a részvételt, és természetesen lehetőség lesz még Majával dedikáltatni a könyveket. Köszönjük szépen!